Sziasztok, én vagyok The Wolf, és ez itt egy újabb játékbemutató. Hát, bocs a tegnapiért. Hát a Sage and Fidget-tel kicsit többet játszottam, mert imádom. Na, kezdjük is el. Most jön ez a Respawn Neighbors nevű játék, azt nem kell ejteni. Mint látjátok, lett két új játék. Ezeket nagyon szeretem, Pixego 3D és N2D 2. Hagyjuk. Lépjünk most be. Először most nektek bemutatom az én kis karakteremet. Androidos. Na, alap. De tényleg az a legjobb, és ingyen volt. Na, itt látjátok, egy ilyen kép fogad minket. Jobb alsó sarokban egy emberke fut általában. És hirtelen betölt. Valakit ilyennel láttok, ilyen cuccokba, akkor nagyon reménykedjetek benne, hogy a ti csapatotokban lesz, mert az egy money hacker. Vagy csak gazdag. És igen, ez vagyok én, Android. Mármint alap, hogy én vagyok The Wolf. Előbb single player-eztem, és ezért más fegyvert állítottam be. Nekem ez a fegyverem, ezt én nagyon szeretem. Multiplayers, amin betölt. Itt látható Android. Lehet számoltam, és itt lehet, hogy nagyon nézésnek látszani vele. És be is töltöm. Itt látható 18-as szintű vagyok. Team versus. Jó, úgy láttam, hogy van valami 41-es is, az csak van valami 41-es is. Hoppá, úgy tűnik nem. Ó, de velünk van az a 41-es. Basszus ez. De meg sikerült. Sikeres volt. Begyűjtöttem és le is lőttem. Akkor én gyorsan megyek fölkempelni. Azt a kutya felját. MK2 magnummal lelőtt. Így szerencsére nem lehet levelezgetni, mert lennének olyanok, hogy nagyon durvák. Most egy kis rövid kép dobott be. Azért kiszaladt minket lánc. De megnyertük. És 19-es szintűek vagyunk. Mint látható utolsó vagyok. Látja. Ölöm. 1600-ot kaptunk, vágom. Igen, új test, ennyi. Jó van, miután jó sok pénzünk. Akkor most gyorsan megnézem. Felpróbálom. És kész. Hagyjuk, nem normális ez néha ez a játék. MK2-vel végezni kell. Alex. Jó, akkor ebből kilépek. Mert én most itt videóban nem akarok szerencsétlenkedni. Komolyan. Visszadobott ugyanoda, ahol voltunk. Ja. Abba a csapatba, amit nem akartam. Ott van egy levadászom. Ez jó volt, Alex. Na, folytassunk csak. Hol is tartottunk? Ja, igen, épp ezt vadáztam. Kell a pont.
veszek. Hidd el, én nem veszek ilyet. Hacker. Valaki látja ezt a videót, és ő is játszik ezzel. Ajánlom. Kövesse az én példámat, mert ez néha nagyon idegesítő tud lenni. Csak sikerült, én addig itt kámpelek. Ez mi volt? Jaj, tudom ki. Passz! Ilyentől féltem. Na azért. Szedtem, kölcsönkenyér visszajár. Bocs, kölcsönkenyér visszajár. Komolyan? Na, ezt nem hiszem el. Túl sok itt a hacker. Jó van, én azt hiszem ebből kilépek. Egy is. Itt nem is volt semmi. Kösz. Ez komoly. Nyomtam pedig a tüzelés gombot. Na nem. Ez gáz. Nem hiszem el. Nem! Nem menj oda. Sejtettem, hogy beugrasz, de kösz. Jaj, Istenem, hogy utálom az ilyet. Ilyet. Bocs a nyelvtanért. Jó van, 7 perc. 8. Lassan köszönök el. Pillanat. Sziasztok, én The Wolf voltam, ha tetszett a videó, toljatok egy lájkot. Sziasztok!